hullám, engem tovább visz téged el most. Úgy lett, ahogy akartad, most ugyanazok a szavak. Nekem hélium, neked ólom. Ne nézz rám ilyen furcsán, látod ugyanaz a hullám, engem tovább visz téged el most. Úgy lett, ahogy akartad, most ugyanazok a szavak. Nekem hélium, neked ólom. Később az jött, hogy legyek valaki különleges, a formába illő és lehetőleg szögletes. Tradíciók és szokások által megkötött. Kérdezték, milyen megtélni, inkább meg a fogak között. Mexikói padhelyzet. Mexikói padhelyzet. Mexikói padhelyzet. Mexikói padhelyzet. Ne nézz rám ilyen furcsán, látod ugyanaz a hullám, engem tovább visz téged el most. Úgy lett, ahogy akartad, most ugyanazok a szavak. Nekem hélium, neked ólom. Ne nézz rám ilyen furcsán, látod ugyanaz a hullám, engem tovább visz téged el most. Úgy lett, ahogy akartad, most ugyanazok a szavak. Nekem hélium, neked ólom. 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 Ne nézz rám ilyen furcsán, látod ugyanaz a hullám, engem tovább visz téged el most. Ne nézz rám ilyen furcsán, látod ugyanaz a hullám,